Zilahi Tamás, az ajándék. Folytott suttogás a sorok közt. Mindenkinek van egy jó szava rólam. Talán ez az utolsó alkalom, hogy ennyi dicséretben részesülök. Nehezen tudok odafigyelni mindenkire. Ma még a szokásosnál is szétszórtabb vagyok. Érthető. Most volt a temetésem. Közbevetőleg néhány szó az én kis személyes tragédiámról. Körülbelül 2 hete történt, hogy elért a végzet. Elég szabványos eset volt. Este nagyon fáradtam, értem haza a munkautánból, a srácokkal még bevertünk 2x2 decit 4-szer, aztán fel a kezes lábast, és eljártam a hazatántorgót. Lezuhantam az ágyra, és rögtön magamra húztam a lóbőrt. Másnap, mert minden nap egy másnap, már nem ébredtem fel. Csak később. Felkaptam a táskámat, és rohantam munkába. Tejszerűen sűrű köd fogadott az utcán. Letörültem a szemüvegemet, így rögtön felszállt a köd, és abban a pillanatban, mintha kitépték volna a kezemet, és akkor sikoltást hallottam. De álljon itt az autentikus újsághír bulváréktól. Szemtanúk szerint a férfi táskáját a hón alá csapva lerohant az úttestre, pont a nagy sebességgel közeledő nyerges vontató elé, amely az ütközés után még 41 métert vonszolta, és a felismerhetetlenségig összeroncsolta. Iratai szerint KN 51 éves, Miagörgyövényi lakos az áldozat. Ezért gyűltünk ma össze. Mindenki itt van, aki számít. Valamire. Itt van például a gyermekkori barátom, akit egyenesági örökösömné fogadok. Megható, ahogy támogatja az özvegyemet. Ráhagyom az asszonyt, ha már évek óta úgyis felszarvaznak. Mostantól nem kell bujkálni, sőt, vihetik a csekkeket is. Kollégáim kis csapata gyászos képpel ballagva teszi tiszteletét. Elhiszem, hogy nekik tényleg hiányzom. Engem nehezen fognak pótolni. Egy darabig biztos eltart, amíg találnak egy 4. az ultihoz. Osztozom a gyászukban. Mi csak, hát itt a közös képviselő is. Festői ívben dobja le a művirágját a többi közé. Rendes pasi. A virágot sem áthallotta a pincémből lopni. Megteheti, hiszen van kulcsa hozzá. Most aztán lesz neki kegyelet is védasztal a sufliban. Isten látja a lelkemet, ezzel a mondással csínyán kell bánnom, mert közel a főnök. Akartam szólni neki, hogy alul a porcukros zacskóban patkánymérget tárolok, de ő mindig rohant, és mondta, hogy meghalni sincs ideje. Azt hiszem, most majd szakít rá. A sor végén néhány süket öregasszony közelít ruganyos léptekkel, néhai hozzám. Na persze, nagyobb igazság, őket is megelőztem. De vajon ki a fene hívta ide őket? Aztán kiderül, hogy akciós koporsók érkeztek. Állítólag a próbafektést is megengedik. Itt még becsülete van a potenciális megrendelőnek. Vége a temetésemnek, a gyászolók most már kiegyenesedve, száraz zsebkendőiket zsebre gyűrve, határozott léptekkel indulnak a söntéspultok és kockás abraszok színes világába. Úgy döntöttem, én még maradok egy kicsit. Most, hogy új státuszban vagyok, ideje munka után néznem. Erősen pályakezdőnek érzem magam, de mivel egész életemben dolgoztam, folytatnom kell a munkát. Jelen állapotomban érzésem szerint elmehetnék egy pékségbe dolgozni. Mondjuk valami hagyományőrző sötöveibe pogácsát sütni. Ha itt most nincs üresedés, a tűzoltóságnál is hasznomat vehetnék, például a poroltók készítésénél. De azt se bánnám végső soron, ha felvennének portásnak valahová. Hajdani legendás kézügyességem okán ipart is válthatnék. Ha itt van ilyesmi, mondjuk lélekszobrász szakmában, az itt biztos jövőt, egzisztenciát ígérne a feltámadásig. De ezen még ráérett törni a fejem. Inkább befejezem a történetemet. Szóval hol is tartottam? De igen, megvan. Abban a pillanatban, mintha kitépték volna a kezemet, és akkor sikoltást hallottam, de szerencsére csak a táskámat benne az összes iratommal kapta ki a kezemből a rabló, és elmúlva néztem, amint szerencsétlen menekülés közben a nyerges vontatónak rohan. Most már nem ácsorgok itt tovább, hanem galléromat lehajtva, kezemben az új táskámmal, sietős léptekkel indulok a vendéglőbe a többiek után, megülni a toromat, hiszen én lennék az ünnepelt. Képzelem, hogy fognak örülni.
Még az úttest előtt sikerül beérnem az özvegyet az örökösömmel. Nagy sebességgel közelít felénk egy nyerges vontató, és én most a volt barátomnak ajándékozom az új táskát.